Ha most terveznék konyhát, melyik színeket használnám? Hát amúgy most is tervezek konyhát, de mindegy. Szóval én szeretem ezeket a típusú sötét bútorokat. Ha az ügyfeleim engedik és olyan a dizájn, akkor ezeket biztosan egy színnel, ami azt jelenti, hogy lehet mellé egy kasmír, egy szatén, az ugye ugyanaz, csak bútorcsalád vagy bútorlapok gyártó válogatják, lehet mellé nagyon szép zöld, egy szép kék, ezek mind nagyon menő színek. Azt már mondtam többször, de a magas fényű, fehér és társai bútorokkal most egy picit óvatosabban kell bánni, illetve munkapultoknál lehetnek azért kőhatásúak is, nem kell mindennek ilyennek lenni, de ez például egy nagyon jó. Azokat a színeket, amit mondtam, biztosan összeraknám. Ezeket is választanám. Konyhába, nagyon menő, nagyon egy szép fa erezettel, vagy akár egy világosabbal, nagyon szép. Itt vannak még nagyon szép lapok, ez az egyik kedvencem. Ezt már terveztem egy irodába, nagyon szép. Gyönyörű ilyen kőhatása van. Az espresso, ezt is nagyon szeretem. Ezt is terveztem. Ez is nagy kedvencem, ez a tölgy. És ezekből így szépen összegyurkászom. Nem, hát attól függ, hogy mi az igény, meg mi a dizájn. De ezek is olyan szépek.